szeretném mondani Ördögös Füzesnek a legendáját. Ugye milyen érdekes neve van a falunknak. Én onnan jöttem Ördögös Füzesről, ott születtem, ott élek mai napig is, és megmondom, amikor is születtem, milyen régen abban a Füzesben. 1936. július 30. Na hát elmondom a falunknak a legendáját, hogy miért is Ördögös Füzes a neve. Ugye furcsa egy kicsit ördögös. Miért ördögös? Hát én, mikor olyan kis leánka voltam, az én nagyanyám nyáron fondogált kün, az egy nagy öreg apárfa volt az udvaron, és ott fondogálta a gyapjút. Mert nyáron nyírják a juhakat, akkor megcsinálják a fésőn, és télen szövik abból a harisnyát, a pundrikat, a lájbikat, abból szőtték az embereknek, nem üzletből vásárolták a drága szöveteket. És nagyanyám mindig fonta nyáron ott a gyapjút, hogy télire szőjenek az embereknek posztorruhákat. És én mindig oda kuparadtam, hogy olyan kíváncsi gyermek voltam. Kérdezem nagyanyámtól, mámika, mert régen úgy mondtok, mámika. Miért mondják a műfalunkat Ördögös Füzesnek? Ó, fiam, azt mondja. Én is, ahogy hallottam nagyanyámtól és dédanyámtól, hogy ez a műfalunk, ez a Füzes faluja van, ma már szép népes falu. Ez egy posványos, vizenyős, mocsaras terület volt, amely tele volt nagy, öreg fűzfákkal, kiöregedett nádokkal, egy nagy sűrűség, az a fűzes, a nagy öreg fűzfák benne, az a sötét bozon, az a kiöregedett fűzfák, csutkok, revék, azok rothattak voltak, azok este a sötétségbe, a bozótba foszfort képeztek, azok a rothadt revék, azok a csutkok, azok az öreg fűzfa meg nádcsutkok. Azok este abban a sötét bozótba, hát ott egy sűrűség volt a nádasban, el lehet képzelni. És az akkori emberek nem tudták, hogy mi a foszfor. Hát azok a csutkók, revék, azok foszfort képeztek a sötétségbe, és az emberek azt állították, hogy ott biztos ördögök vannak, de miért? Mert csak este világítottak ki a sötétségből azok a revék, és abban voltak az emberek, hogy ott ördögök laknak. Azok féltek kibújni a házból, este már féltek is kijönni a kapun kívül, hogy ördögök jelennek meg megint a Füzesbe. De elmúlt az idő, már kezdett benépesedni a falu, csak voltak fiatalok, házasodtak, párosodtak, már kezdtek építkezni. Hát régen a házakat náddal fették meg, az istál, a pajtákot, úgy mondták, nem istál, a pajtákot, náddal fették a házakat, sövényből fonták a falat a házoknak, agyaggal tapasztották be, és akkor már kezdték kiírtani a nádast, meg a fűzfákat, hogy építkezhessenek a fiatal házasok. És akkor már az emberek a faluban, hát persze, ha kivilágosodott a tér, azok a csutkók, revék már nem világítottak. Na akkor már az emberek azt mondták, hogy már hova lettek az ördögek, hogy nincs világosság. Hát ha kivilágosodott a tér, már nem volt. Akkor már azt állították, mert meghalszadott a faluba, mert a 400-as évekből áll a templomunk, a 500 és 600-as években feldúlták a törököket, újjáépítették a templomot, mai napig is az Árpád-kori templomunk van. És akkor a pap, már volt pap a faluban, és volt egy igen szép, gyönyörű szolgáló leánya. Az emberek meghallották, hogy a faluban a papnak az a gyönyörű szolgáló leánya milyen nagy beteg, hogy halálos beteg. De csak este éjjel ért el a betegsége. Rivizetesen jajgatott, visított, kiábált, kínos jajgatások között töltötte az egész éjszakáját. Akkor már azt állították az emberek, hogy az ördögök onnan a rétből, abból a mocsaras, füzes területből megszállták a lányt. Ugye az ördögben vannak a leányok, azért csak éjjel beteg a lány.
Akkor azt ajánlották a papnak, hogy hívassa orvosokat, jósónőket, varázslóasszonyokat, hogy gyógyítsák meg, hogy miért ez egy ördögség, hogy csak éjjel volt olyan halálos beteg. Hát nappal miért nem volt olyan beteg? És akkor eljöttek a jósóasszonyok, orvosok, mindenfelől, senki se segített rajta. Mind beteg volt tovább. Akkor megint összeálltak a presbiterek, ahogy mondják nálunk a reformátusoknál, azt ajánlották a papnak, hogy gyűjtse össze a környékbeli papokat, mert már voltak a szomszédfalukban papok. És képzeljék, régen azt mondta a nagyanyám, hogy úgy mondták a nagyanyja, úgy hallott a nagyanyától, hogy régen a papoknak volt pálcájuk, pálcából jártak. Na, jöttek is a szomszédból a papok, és letér a lánynak az ágyát, a lányt leszállították a beteges ágyból, a botjukkal porrá ütötték az ágyát. Úgy összetörték az ágyát, hogy csak pozdorja lett belőle. És a lánynak azt mondták, hogy térdepeljen le a földre, és az egész papok körülötte gyertyát gyújtottak, és imádkoztak, és énekeltek, és a leány is imádkozott, és énekelt is, és szemlátomást a lány vidám lett, tudott énekelni, imádkozni, mert miért? Mert az ördögök nem szeretik a papokat se, meg a gyertyafényt se, az imádságot se, azok elmenekültek onnan. Jobban lett a lány. Na, a papok örömmel, hogy jobb beteg lett, a beteg lányt meggyógyították, és elbúcsúztak, elmentek. Akkor már az emberek azt mondták, hogy a papilagból kiűzték az ördögöt, az ágyból a leányok, a lányból is, hogy jobban lett. Vajon hova lettek az ördögök? Hát mégis furcsa valahová, csak elmentek. Akkor már a falunkban van egy nagy magas, Ildikánok mutattam Ildikónak, ahol jöttünk. Egy nagy magas hely, de olyan sziklás, és az aljában van egy olyan patakféle, és ott nagy kövek vannak. Egy olyan árokféle inkább, nem is patak. És abban olyan nagy, gömbölyű, hordó nagyságú kövek vannak, és azt állították az emberek a faluba, hogy a papilakról, a szolgálóleányból biztos a kövekbe költöztek az ördögök. És aztán azzal a hiszemmel éltek mai napig is, hogy az ördögök ott vannak Zsédemárkában, az a neve az ároknak, bele vannak bújva a kövekbe, de azért mégis teszem fel a kérdést. Nem látta senki, hogy mikor bújtak be oda az ördögök. Semmikor bújtak be, aztán kibújtak onnan, vagy most is ott vannak, azt nem tudom megmondani. Ezt nagyanyám se tudta nekem megmondani, mert én kérdeztem is, mert most is ott vannak valamikor. A fiam szolgámhoz mondja, én nem tudom, én is ahogy hallottam nagyanyámtól. Ott vannak, vagy nincsenek, nem tudta nagyanyám se megmondani, és én se tudom maguknak megmondani, és ettől az időtől fogva a falunknak a neve volt csak Füzes, és ettől az időtől fogva lett hivatalosan Ördöngös Füzes. És mai napig is az a falunknak Ördöngös Füzes a falunk neve. Aki bejön Füzesre, ki van írva a Fizesó Gérlé, hát persze Romániában vagyunk, de utána ki van nagybetűvel Ördöngös Füzes. Aki bejön Füzesre, láthatja a falunknak a nevét. Ez a legendája a falunknak.